Sziasztok, én Bari vagyok, és ez most egy sorozat lesz. A Plants vs. Zombies, ki ismeri, ki nem. Játékot fogom bemutatni. Kezdjük is. Pillanat. Szóval ez a házunk, vannak a zombik. Egyébként ez ilyen kis ismertető az egész, szóval nem olyan... Ja, nem hagytam, szóval mindegy. Szóval gyűjteni kell napocskákat, az egész az a történet, hogy megtámadtak téged a zombik. És a palántáknak kell megvédenie a házat, és ez a fűnyíró még ad egy utolsó esélyt, hogy ne jussanak be. Hogy ne jussanak be. Így nem jutnak be a házadba, ha bejutnak a házadba, akkor sajnos megvágják az agyadat, szóval nem a legjobb veszíteni. Egyébként annyi, hogy én már kicsit tapasztalt vagyok benne, szóval kijátszottam az Adventure-t, a Survivornek a... meg is kaptuk a naposkát, egy részét kijátszottam, meg a minigameseket is tudom, hogy mi hol van, szóval ha tetszik, írjatok, ha nem tetszik, akkor is írjatok, hogy mit rontottam el, vagy miben tudnátok nekem segíteni esetleg. Szóval ez a napocska, ez a napraforgó, nekünk folyamatosan napocskákat, és ezek a legfontosabbak, mivel ezek azok, amik ugyebár elvileg, idézőjelbe téve, a pénzünket képezik. Mert ugyebár ezek adják a napból meg lehet ilyen kis borsólövőt rakni, és már én is az első zombi. Mindig oda érdemes rakni a lövőt, ahol az első zombi megjelenik, ugyebár akkor nem fog minket megzabálni. Mindjárt kész is, és rakjuk le a következőt így. A játékról annyit, hogy igazából szóval ilyen rajzfilm, én ajánlom mindenkinek, mert én nagyon sokat nevettem rajta, hogy például amikor kicsit laggol a gépem, akkor ilyen nagyon vicces fejek jönnek ki a zombikból, szóval nagyon vicces, én nagyon élveztem a játékot. Ez persze a területünk lesz nagyobb is, csak jelenleg még ennyi. És jön a nagy finálé, a zombi apokalipszis. Na, ezt túléljük, nem ez gond. Egyébként annyi, hogy egyre erősebb zombik fognak jönni, minél feljebb küzdjük magunkat az Adventure-ben. Szóval annyi az egész, hogy minél erősebb zombik jönnek, annál több löveget kell lepakolni. Persze mindig van